Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon. A mai videóban arról szeretnék veled beszélni, hogy tudod őtet teljesen magadnak elhódítani, hogy teljesen csak te rád figyeljen, hogy te legyél a legérdekesebb neki, hogy te irántad érezd ezeket a forró érzéseket. Egy pár tippet hoztam neked, szintén ebben a coaching videóban, és nagyon ajánlom, hogy nézd meg ezt a videót egészen a végéig. Valéria Tochtenhagen a nevem, és én spirituális tanító, hipnózis mester és coach vagyok, segítek neked a párkapcsolati témákban, és kísérlek. Hogyha egyéni elemzést szeretnél nálam, a YouTube-on ismeritek a Réka csatornámat, szintén kártyával, mediálisan, vagy pedig, mint coach, nagyon szívesen segítek neked. Megtaláltok mindent a videó leírása alatt, hogy vagyok elérhető, és milyen módon működik ez az egész. Egy pár tippet elhoztam neked. Az első tipp, hogy tudod őt megérinteni, hogy nagyon mélyen a szemébe nézel, és amikor ő ezt észreveszi, és mélyen a szemében néztél, akkor hogy elfordítsd a tekintetedet, mint hogy egy kicsit olyan szégyenlős lennél, ekkor egy emocionálisan, érzelmi módon megérinted a szerelmedet például, vagy azt az egyént, akivel flörtölsz. A második téma pedig, hogyha ilyen, egy kicsit ilyen kíváncsi vagy, és ilyen türelmetlen, és amikor mesél valamit, akkor már ilyen nagy lelkesedéssel belekérdezel, hogy mit mondtál, tényleg úgy gondolod, és akkor beleviszed ezt a lelkesedést, és ezzel tényleg felköltöd a figyelmét te rád. Na, ezt nagyon ajánlom te neked. A harmadik az, hogy a flörtben nagyon sokan bizonytalanok, ha férfi vagy ha a nő, mert nem tudják, hogy most mit is gondol az a másik, hogy is fogadja ezeket a flirt szignálokat. Ezért tényleg megkérlek, hogy ezt úgy képzeld el, mint egy játék, mint hogyha egy labdával játszanál. Te odadobsz egy labdát, és a te párod, vagy a flirt partnered megfogja ezt a labdát, és visszadobja neked, hogy egy ilyen könnyedség, hogy ilyen szép energia jöjjön létre közöttetek. És az a fontos, hogy mindig olyan viccesek is legyetek az egészben. És hogy a mosoly az mindig valamit kivált a másikban, hogy szépen mosolyogtok, és hogy merjetek tényleg a másikkal így kommunikálni és flörtölni. Meg az is fontos, hogy ilyen szép komplimenteket adjatok neki, hogy dicsérjétek meg, egy kicsit ilyen pozitívan, jaj, milyen aranyos vagy, jaj, milyen édes vagy, milyen figyelmes, és ezzel felköltöd magadra tényleg a figyelmét ő neki, és valami módon megérinted, szintén emocionális vagy érzelmileg megérinted a párodat, és felgyújtasz benne egy tüzet. Na most nézzük még meg, hogy mit tudsz még csinálni. Ez egy ilyen életelővel tölti fel ezt az egészet, hogyha ilyen könnyedén flörtöltök egymással, de különben a hangodat is beleviheted. Az is fontos, hogy milyen a hangod. A hangod, hogy legyen halkabb, csendesebb, gyengédebb, akkor közeledni fog hozzád a lélektársad, vagy a flirt partnered, hogy te megértsed, amit ő neked mondani szeretne. És ahogy ő közeledik hozzád, közeledik az orrodhoz, érezni fogod, te is, meg ő is érezni fogja ezt a közelséget. Persze, tudjátok, hogy a fül az egy erogén zóna, és ez felkölti persze a szenvedélyt bennetek, igen, és különben a limbikus szisztém az agyunkban, ott a legrégibb központ az illatokat, ott találjuk meg az illatokat, vagy ott vannak az illatok
mentve, és hogyha ő közeledik hozzád, érezni fogja az illatodat is, ilyen különleges érzést kelt fel benne. Igen. És hogyha flörtölsz vele, kérdezz tőle valamit. Mondjad, hogy mesélj már nekem erről, mesélj már nekem arról, és amikor elkezdi mesélni, hogy mondjad, hogy volt az, és amikor elkezd valamit mesélni, szakíts meg ezt a mondatot, amit mesél, és mondja, jaj, elfelejtettem valamit, és elhagyod a szobát közben, vagy elhagyod azt a helyiséget, vagy valami más csinálsz, és akkor olyan teljesen meglepődve fog lenni, és nem tudja, hogy mit tegyen. Ezzel a megszakítással szintén megérinted az emocionális oldalát, megérinted a lelkét, és utána, amikor visszatérsz, mert hogy hol maradtunk, mesélj csak tovább. És akkor elkezdi újra mesélni, és akkor ez tényleg mélyebbre mennek az érzések benne. Hát, szeretném még megmondani, hogyha beszélsz vele, hogy valamit mondasz neki, és megdicséred, hogy fogd meg a fülénél. Olyan hirtelen, hogy nézd, hát ezt így gondoltad, és ezzel nem is számol senki, hogy megfogod a fülénél, szóval nekünk mindig 2 fülünk van, mint ahogy látod, és az tényleg olyan erogén zóna, és az annyira meg fog lepődni, hogy mersz így közeledni hozzá, megfogod a fülét, és még mélyebb érzéseket fogsz benne kiváltani. No, még van egy tipp, vagy amiről beszélni szeretnék, hogyha flörtöltök, az tényleg feltölt benneteket egy nagyon szép energiával, feltölt benneteket egy kisugárzással, egy ragyogással, és lehet, hogy észrevetted, az aurátok sugárzik. Lehet, hogy észrevetted, hogy egy ilyen helyzetben voltál már, és flörtöltél, és utána elmentél valahova, vagy mentél ki a teremből, vagy hazafelé az úton, mindenki előre engedett, rád mosolyogtak az emberek, és felköltötted bennük a figyelmet. Szóval, hogy te ragyogtál, és kisugároztál valami különlegeset, és ez nagyon fontos, hogy ezt az energiát bevidd az életedbe, ezt élvezzed, és hogy ezzel tényleg játszatok, ez egy nagyon szép energia, és én, hogyha több tippet szeretnél, vagy hogy én segíteni tudnák neked bármibe, hogy éred el ezt a reálisan megélt párkapcsolatot, nagyon szívesen segítek neked kártyákkal, vagy bármilyen módon mediálisan, mentálisan, vagy pedig mint coach. Olvasd el a videó leírás alatt, mindent megtalálsz. Remélem tetszett, ha valami téves volt, javítsatok szívesen ki a kommentbe, és legközelebbi héten találkozunk szintén egy coaching videóval. Köszönöm nektek! Sziasztok, sziasztok!